Ja, most jó. Ja, tényleg ez a húgyos pálya. Húgyozós! Nem mertem lelassítani. Nem le! Belefékezek, akkor hát burmos, mint az állat. Ez nagyon kemény volt. Nem mertem. Én itt a jobb szélén végigjöttem. Itt? Ott a jobb szélén. Ja, én bementem középre is, de kár volt, mert... Fú. Nem lett havas ez a retek? Nem. Akkor jó. Tegnap rendesen telement vízzel, basszus. Még szerencsé, hogy kiszáradt. Na most mehetsz előttem. Az imike, nem? Most itt jó a pálya. Próbáljuk. Jó? Próbáljuk. Na, ez megvan. Szerintem a izé lehet legszebben sielni, a Murau jobb oldalán.